Te. Sziasztok, én Dániel vagyok, és ez egy map, és ez az első videóm, idézőjelben, és vannak küldetések is, egy olyan, nem tudom már ennyi, de ezek küldetések, szóval teljesíteni kell őket, és kezdjük inkább fátválni, kezdjük el. De jó. Na, mi kell neked esni? És igen, az én Minecraftom, hát kicsit ilyen gázos, helyzetes, mert valamikor magától kilép. Dolgozzuk fel a fát. Elmenjünk, mert ott kiszedjük, mert ki a barátok. Szeretem. Kraftoljunk is egy facsákányt! Juhely! Malacot is. Ott van fenn! Nagyon volt szalém. Menjünk malacot vadászni, mert nem kéne éhen halni. És nem férre. Így az életünknek. Ott van a disznó, fára mászik a disznó. Is van. Fusi. Aludt is két fusit. De miért nem már? Disznó. Na. Disznó. Disznó. Malác. Ja. Van is húsunk, jó, akkor menjünk is tovább. Hát tökő! Van tököm. Tök, kincs. S a küldetések közül az első az, megnézem. Következő epizódban elmondom, mert megnézem. Hát fölírom, mert egyelőre nincsen. Fölírom. Jöjj! Fölmászunk a dombra. Dombot mászunk, jaj, de jó! Ja igen, amúgy én már láttam olyat, hogy láva. Ilyen lávatószerűség van. Rögjünk egyet. Ahhoz, hogy rögjünk egyet. De én majd a tök fej. Rendez. És kinyomod és kinyomod azért. Mert hogy futás. Sprint. Yehey! Hát nézd. Kő. Szép! Na, hol a fűság? Én. Szeretsz beszélni.
Igen, amúgy már a bányászásért is lehet XP-t kapni. Szénből, nem tudom, meg a kisütött vas, azt hiszem arany. Mindjárt jövök, csak kikapcsolom a televíziót. Oké, itt vagyok. Meddig kell felvennem, vagy meddig tudtam? Fákja. Inkább mondja azt, hogy fákja. Fákja. Kéne keresnem valami régszeriséget, hogy legyen egy kis helyem, ahol vannak állatok is, meg erdő közelben legyen. Mert ugye nem szeretek még jelenni. Hoppa. Ja. Jó. Mindegy, ott a jég. Felmondom. Jó van, akkor szedjünk egy kis szemet. Szén amúgy egy fontos alapanyag. Mert ha nincs szemünk, nincs vasunk. Ha nincs vasunk, nincs aranyunk, se gyémántunk. Wow. Szén egy fontos alapanyag. Ej, de jó este vagyik. Na de jó, most kell menni vadászni.